Nem a legszörnyebb, büszkös a vadász.
tanítatnak a lányok, mindegy tudásuk felülnek is van. A hasnáncról nem szeretnék sok mindent mondani, csak annyit, hogy valószínűleg egy szörök tánc, de ezt még a tudósok sem tudják biztosan. És hát úgy gondolom, hogy testet, lelket, szemet gyönyörködtető. Yeah.
én semmit róla, csak hogy szép vagy. Nagyon szép vagy. Nagyon. Szépségedet látom én csak, az idegen. Feledem vagy, nem is hallom, mit beszél a sokaság. Szép vagy, arra gondolok csak, és a szépség különböző. Mi szép vagy, azt hiszem, hogy én csupán tudhatom. És új édes pár egyetlen szívemnek a nyugalom, hogy a kétszínű világ, mely még bűnöket emlezik, szépséged napfénye mellett, mi ide, és hogy volt bársak. Szeretnék számtani, vadöbörök hajtani, régi ehhez-arvát kezembe tartani, harmados hajnalon régi utat járni, régi erdőszélen virágot csodálni. Szeretnék még egyszer tavasz utcát vetni, jó fekete földre a kezembe lenni, beszélni illatát, frissen faszált fűnni, hogy alatt a réten tücsökkedeni. Látni még csak egyszer a leszálló esélyt, villamos szárnyában az érkező fecskét, keleti ég alján, ahogy gyúl a csillag, békés kája fölé, békességet önni. Istenem, akkor még egyszer hazamenni, régi helyeim, újból születeim, fáj a bújtosás már, csupa fáj az élet, elnéz idegemben Erdély cserél. Régi helyeim, lábvégén járni, jó volna napfény, szép volna az árnyék, szép volna, jó volna, hallgass meg, Úristen, hisz más kíváncsán, nincsen. Szeretnék számítani, hadöbröt hajtani, régiekén szorvát, még egyszer, kezemben tartani. Szeretnék hajtani, szállítottam, szállítottam, hadöbröt hajtottam, minden fordulóra egyet kurjantottam. Gyönyörű szép előadó művészünk, színészünk, aki önöknek nagyon vidám meglepetést okoz, de hogy ez jó hangulatba teljen, úgyhogy mindenki, aki az asztalnál ül, most bennünk fog énekelni, az az előbb hallott, kedves, apró, pici, jól megjegyezhető és megtanulható dal. Én csüket lelkem, én csüket szívem, daloljatok, és mondjátok, igen, hurrázzatok a nyári hajnalon, ne hagyjatok ködökbe hajnalon. Korán kezdve fölhúzom a holót, s a nyári napban együtt lángolok. Most kikiáltom, élni, élni, szép, boldog, ég, és boldog, aki lép, boldog a sánta, és a táncos is, az élet jó, még ő irányba ismer, minden jó. Noé, apám, ki fántál át a szőlőt, és te lót, ki hajdan a barlangba venni, itt áll ragyáki, míg a vágy elöntött, és leányait az hajtott, hirtelen nem szemrehányánképpen említem. És te állítiki, kánai kovárnak, ti fogadjátok hárman odafent, lelkét, a jó magiszter, Jean Cottardnak. Ő, hittel hiszem, veletek volt egyvér. Mindig a finom drága bort szerette, zsebében nem voltál egy lyukas fillér, de inni ivott tíznek is helyette. Jó volt gyakorolni, nem volt soha fáradt. Van én nekem egy berlini nyelvész barátom. Német ember ugyan, de szebben beszél magyarul, mint én, mert ő odakint, a berlini egyetemen, szótárból tanulta meg nyelvünket. És kérem, tessék utána nézni, a szótárakban csak szép, irodalmilag is elfogadott szavak vannak. Károkodni például egy álma szótár. Vagy 10 esztendővel ezelőtt látogatott először ide Magyarországra, és azóta áll közöttünk a vita arról, hogy menjünk én át a Szent Vittyel. Ő ugyanis azt mondja nékem, hogy
Hát, kedves barátom, az önök nyelv bizonyára sokkal, az ön versei sokkal szebbek lennének, hogyha németül írná le őket, mert hát ugyebár a német az sokkal dúsabb nyelv. Hát erre én, mint házigazda, mit válaszoljak neki? Egyik lábam a másikra álltam, hát csak annyit mondtam neki, hogy hát, kedves barátom, mondjuk nem dúsabb, talán inkább csak kaszarló. Mert például, amire nekem elegendő egyetlen szó, arra a német nyelv elpazarol hármat is. Én azt mondom, szeretlek, és mit mond erre a nép? Is, hívő, gis. Hát barátom, azt mondta, jó, lehetséges értem az egyetlen, nekem van igazam, utána rögtön azzal kérdezett, hogy viszont a német nyelv, hát az sokkal dallamosabb. Na hát itt aztán már gyerekjáték volt győzöm. Mindössze azt az egyetlen szót kellett elmondanom néki, hogy halleluja. Nincs az a sárga rigom, hogy így tudjon fúvolázni. Mihez képest ennek a szónak a német megfelelője, viceprezident. Igen ám, csak hogy kaptam én ezen a német barátomról a napokban egy levelezőlapot. Rá volt ragasztva egy magyar újságcikk kiollózott címe, ellenemzeti értelen egyék, és alá fittantott a szerint Maríciával. Kedves barátok, beismerem, ezt a versengést ön nyerte meg, mert ilyen kimondhatatlan szava csak a magyar nyelvben. Nekem szegény németnek fel kell adnom ezt a versengést. Na most erre mit válaszoljam neki? Írjam meg azt, hogy mostanában állunk Magyarországon, 1934-ben olyan könnyű ezt a szót kimondani, hogy lassanként egyebet se hallok. Nem írtam én erre semmit, hanem feleletünk, elküldtem neki egy régi-régi nyelvészeti mesét, amivel én még Szegeden, mint nyelvész tanuló, a többiek robására anekdotáztam. Így szól a mese. A hottentottáknál németül bei hottentotten. Sok az erszényes patkány, németül bajkelvette. Meg is szedítették ezeket, és ketrecekben tartják, kotte. A ketreceknek lécből ácsolt fedele van, lattegvinte. Ez védi őket a vihar ellen, vette. Mihály ketrec neve németül. Lattengitte vette kotte. Míg a ketrecbe bezárt a kányé, Lattengitte vette kotte, bajt elvette. Na már most egy szép napon elfogtak egy merénylőt, accentéter, aki meg akart ölni egy szerencsétlen, hottentotta anyát, hottentotten, pedig ennek a szerencsétlen asszonynak két hülye, hebegő gyermeke is volt, stottentotten. Mihát az anya neve németül? Hottentotten, stottentotten, míg a merénylőjé, hottentotten, stottentotten, lattentéter. Amint mondottam ezt a merényt, elfogták, mert kérdezik, hogy látszik, hogy a hottentottáknál mindig elfogják a merénylőket, és egy ilyen patkány ketrecbe zárták. Igen ám, reggelre megszökött. Se baj, egy hottentott a rendőr elfogta, cipelte büszkén a falu bírája elé, jelenti, elfogtam a Bajter Rattét! Melyiket? Kérdi a zseniális bíró. Hát, az attentéter Lattengitter vettek a te Bajter Rattét! Jó. De melyik attentéter? Hát, a hottentottes öttentottel mutter attentéter! Önnyöte sokat beszélhitteket össze-vissza, gurúdjük a bíró! Mondhattad volna az egészet sokkal egyszerűbben. Egyetlen szóval. Így. Elfogtad a... Hogy tettem, hogy tettem,
nem utálhat az ételet, meg itt terület, akkor se baj terve szét. Hát mégiscsak szebbit nyelven éve. Ez a második része tehát ennek a történetnek. S mondta az Úr Jónásnak másodízben, ej föl és menj, mert én vagyok az Isten. Menj, s a nagy Ninivéig meg se állj, s miként már előtt beírtam, prédikál. És fölkele Jónás, menné Ninivére, melyet 3 nap volt járó vidéke, 3 nap taposhatta azt akárki, s kanyargós utcáiból nem talált ki. Mennél hát Jónás első nap kiére, egy sátrakkal telt csillagforma térre, hol az árusok közt, akik vad szakállát, zsrogykos, rongyos, ragadós ruháját, ahol helyet főn, hósban nevették, kiáltott, miként az Úr meghagyta, ekként. Halld az egek urának Istenének kemény szózatját! Nagy Ninive, téli meg, vagy kénytövekkel hét fel ez a város, s a föld alá süllye, 40 napra válasz! Így szólt Jónás, s a szeme férbe fordott, kimarjult arcán verítéket csorgott, de az árusok csak tovább nevettek, alkuttak, csaltak, öröltek vagy ettek, Jónás meg elszelelt húsan és riadtan az áporodott olaj és dinnyeszagban. Másodestére, másik térre ére, a színészek és mímesek terére, kik a homokon illetve kígyóztak, s személyen nélkül a nép előtt csókolóztak. Ott Jónás a magas ülés sorok csúcsára hágva olyan bőrű, bozontos szája, hogy azt hitték, a színre vikaré. Mohon hökkenve némult el a nép, míg Jónásból az Úr imígyen dörgött. Rettegj Ninive, csalj bűnben a bőtök! 39-szer legyen éd a nap, és híre napja, lángra, férbe kap! A vízvezeték csatornán lecsúszva, utcán és bátyán, rohan ki Ninivéből, a szabadba, egyetlen látomással dúcivéve, hogy kövönt nem vagy Ninivéve. Mert látta az Úr, hogy ott egyik-másik szívben Jónás szava kizsírázik, mint a jó mag a termőföldbe hullott. Pistol, mint a tűz, mely titkon kigyulladt. Mondta, van idő, én várhatok. Hang lesz belőle. Jónás ezt már nem látja, a dőre. Jónás majd elmegy, de helyette jön már.
Thank you.